Buvári Lívia vagyok. Nagy-nagy szeretettel köszöntöm a Pósa Lajos Társaság verskedvelő körét, és Pósa Juditot, aki Pósa Lajos hagyományát gyönyörűen ápolja, népszerűsíti. Mindannyian tudjuk, hogy 170 évvel ezelőtt, április 9-én született a csodálatos nemzeti költőnk, a gyerekirodalom nagy atya, Pósa Lajos. A 170-es szám adja az ötletet, hogy 170 versmondó, éneklő ember tegyen fel egy felvételt ide a társaság közösségi lapjára, és egyáltalán a Facebookra, hogy népszerűsítsük és tudatosítsuk Pósa Lajos csodálatos tevékenységét. Én ebben a koronavírusos időben nem tudok most sok Pósa Lajos vers között válogatni, de a tudatomban legelsőként a Magyar vagyok kezdetű vers jött föl. Én ezt a Magyar vagyok magyar kezdetű verset Dankó műsoromban, énekes, zenés, irodalmi műsoraimban szívesen mondom, hiszen nagy két nemzeti legendánk hitelesíti egymást. Dankó Pista Pósa Lajost, Pósa Lajos Dankó Pistát. Fogadják tőlem szeretettel Pósa Lajos Magyar vagyok kezdetű versét. Magyar vagyok magyar, magyarnak születtem. Magyar nótát dalolt a dajka felettem. Magyarul tanított imádkozni anyám, és szeretni téged, gyönyörű szép hazám. Lerajzolt a képet szívem közepébe, beírta nevedet a lelkem mélyébe. Áldja meg az Isten a kezevonását, áldja meg a magyarok hazáját. Széles e világnak fénye, gazdagsága, el nem csábít innen, idegen országba. Aki magyar, nem tud sehol boldog lenni. Szép Magyarországot nem pótolja semmi. Magyarnak születtem, magyar is maradok. A hazáért élek, ha kell, meg is halok. Ringó völcsön fáját magyar föld termette. Koporsom fáját is magyar föld növelje. Ha önök megkérdezik tőlem, mint énekes előadó művésztől, hogy a Dankó nóták közül, melynek szövegírója Pósa Lajos, melyik a kedvencem, akkor nekem van egy gyönyörű, szomorkás, hallgató nóta, nagy kedvencem, amit nem csépeltek ez az előadók, mert valahol olyan finom, olyan míves, olyan költői. De én a nótakincs közül, a nemzeti nótakincs közül ezt az értékes régit ápolom, szeretem. Így hát boldogan eléneklem önöknek, akár kíséret nélkül is, az én kedvenc Dankó Pósa nótámat. Darumadár, gyere velem, szállj előttem, daru szállj. Utána még el fogom mondani azt is, hogy azt hallottam valamikor réges-régen, hogy a hattyú egyszer dalol életében. Most, hogy mivel a konferálásomban először a darumadárt mondtam, most elmondom a darumadarat, aztán azt hallottam valamikor réges-régen az én másik nagy kedvencemet. A darumadár gyere velem volt Gárdonyi Géza legkedvesebb Dankó nótája. Erről az a legenda terjed, hogy Gárdonyi Géza halála előtt kezébe vette Dankó Pista hegedűjét, és azzal, hogy ez volt az én Dankó Pistám legszebb nótája, eljátszotta magának búcsúzóul az élettől ez a darumadár gyere velem szállj előttem daru szállj kezdetű nótát. Ennek is a verse gyönyörű. Figyeljenek ide! Ha nem lenne nemzeti himnuszunk,
Ez is alkalmas nóta lenne arra, hogy akár himnikus szépségűen nemzeti dalkincsünk egyik gyöngyszeme majdnem himnusz legyen. Darumadár, gyere velem, szállj előttem, daruszáj! Hulló csillag a szerelem, fáj a lelkem, nagyon fáj. Vígy el engem napkeletre, darumadár, ha lehet. Nem tudok én itt maradni, mert a szívem megreped. Isten veled, véne perfa, boldogságom fejfája. Hullasd, hullasd leveledet, vándor legény útjára. Takarja be lábam nyomát, hulló sárga leveled. Ne hívogass, ne bólingass, mert a szívem megreped. Darumadár, gyere velem, szállj előttem, daruszáj. Hulló csillag a szerelem, fáj a lelkem, nagyon fáj. Vigy el engem napkeletre, darumadár, ha lehet. Nem tudok én itt maradni, mert a szívem megreped. Isten veled, féle perfa, boldogságom fejfája. Hullasd, hullasd leveledet, vándor legény út. Jára. Takarja be lábam nyomát, hulló sárga leveled. Ne hívogass, ne bólingass, mert a szívem megereped. Takarja be lábam nyomát, hulló sárga leveled. Ne hívogass, ne bólingass, mert a szívem megereped. Aztán, mikor Gárdonyi Géza ezt eljátszotta magának, akkor levette Dankó Pista hegedűjéről a húrokat, betette egy borítékba, s ráírta: ez volt az én drága Pistám hegedűje, ezen ő utána emberkéz ne játszon. Így szunnyadt a Gárdonyi Emlékmúzeumban, Egerben, sokáig Dankó Pista hegedű húrja. És aztán restaurálták a hegedűt, összehozták a testét a húrjával. Ma ez meghallgatható Szegeden, de a nagy legenda, a nemzeti húrok itt rezegnek bennünk. Most eléneklem önöknek a másik kedvencemet, amit már előzőleg konferáltam. Az azt hallottam valamikor réges-régen, hogy a hattyú egyszer dalol életében. De ha dalol szegény hattyú, meghal mindjárt. Ki tudja, hogy bús szívének vajon mi fáj? Az én dalom, minden dalom egy hattyú dal. Tele sírva, fájdalommal, tele búval. Valahányszor dalra nyitja ajkam a bú, mindannyiszor meghal szívem.
mint a hattyú. Valahányszor dalra nyitja ajkam a bú, mindannyiszor meghal szívem, mint a hattyú. Azt hallottam valamikor, réges-régen, hogy a hattyú egyszer dalol életében. De a dalol szegény hattyú, meghal mindjárt. Ki tudja, hogy bús szívének vajon mi fáj? Az én dalom, minden dalom egy hattyú dal. Tele sírva fájdalommal, tele búval. Valahányszor dalra nyitja ajkam a bú. Annyiszor meghal szívem, mint a hattyú. Valahányszor dalra nyitja ajkam a bú. Mind annyiszor meghal szívem, mint a hattyú. Tudják, a magyar az sírva vigad. Dankó egy pillanat alatt tudott váltani, és nem csak szomorút írni, hanem nagyon édesen vidámat is. Ez például egy nagyon aranyos, tüzes csárdása, amit alig-alig énekelnek mostanában, és a verse is nagyon aranyos, szinte olyan Petőfies. Ég a szívem, eloltani nem bírom. Azt a csalfát felejteni nem tudom. Bejártam már orvosságért 13 patikát. Nem találtam meg a szívem balzsamát. Barna legény, te vagy szívem doktora. Többet érsz, mint 13 patika. Gyógyítsd meg hát a szívemet, kis angyalom, nem bánom. Gyógyult szívvel véled élem világom. Gyógyítsd meg hát a szívemet, kis angyalom, nem bánom. Gyógyult szívvel véled élem világom. No. Ég a szívem, eloltani nem bírom. Azt a csalfát felejteni nem tudom. Bejártam már orvosságért 13 patikát, nem találtam meg a szívem balzsamát. Bejártam már orvosságért 13 patikát, nem találtam meg a szívem balzsamát. Barna legény, te vagy... Barna legény, te vagy szívem doktora, többet írsz, mint 13 patika. Gyógyítsd meg hát a szívemet, kis angyalom, nem bánom. Gyógyult szívvel véled élem világom. Gyógyítsd meg hát a szívemet, kis angyalom, nem bánom. Gyógyult szívvel véled élem világom. Ram ta ra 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 di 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 ra ra ram. Ta ra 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 di da di ra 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 ra. Gyógyítsd meg hát a szívemet, kis angyalom, nem bánom. Gyógyult szívvel véled élem világom. Gyógyítsd meg hát a szívemet, kis angyalom, nem bánom. Gyógyult szívvel véled élem világom. Gyógyuljon a szívünk gyönyörű Dankó Pósa dalokkal, szeretettel búcsúzom önöktől. Minden jót kívánok. Szeressék Pósa Lajost!